Na, annak ellenesen lesz. Fú, az enyémet úgy szúrták másodszor, hogy már be volt okosodva. Jó. És akkor fúrjam inkább előre? Kicsit előre. Megfogom jelölni, jó? Ez jó hosszú lesz oda. Úristen! Még valami esetleg? Pakkot adják? Nem, jó buli, én elvezem már most. Jó, járjatok el. Nem, most én fogok. Majd én. Szerinted egy oldalon egy tetoválás javítás az jobban fáj, mint először? Igen. Köszi! Te kérdezted. Jó kérdezett, tehát nekem az oldalam az, amit befejeztem. Igen? Amire azt mondtam, hogy köszönöm szépen. Hú, az enyémet nagyon csúnyán elbaszták. Mi az? Egy gitár majd mindjárt megmutatom, hogy végeztünk, jó? Viszont vannak tök jó trükkök. Igen? Majd ránézel erre is? Majd elmondom, hogy mit kell csinálni vele, hogy ne fájjon annyira. Használtatok valami krémet közben? De én már akkor azt mondtam, hogy az fáj. Meg kell mondod, nincs befejezve. Tehát azt mondod, srác, hogy figyelj, gyere, mert kimegyek külföldre, és nem lesz befejezve. Nem baj, jó ez. Nem érdekel. Nem vagy valami. Na. Dohányzol? Igen. Jó, akkor most legalább egy órát szüneteltes. Minden dohányzás, étkezés után öblögetünk, vagy szlogozollal, vagy korzodil. Én a szlogozolt azért szeretem, mert nem csíp. Jó, azt felírom. Ha más nincs kéznél, sima vízzel. Nem szénsavas, hanem szénsavmentes. Töményalkoholt mai nap ne fogyasszál, tejterméket ne fogyasszál. Mindig. Azt a mai nap. Csak? Nem. De ha úgy vagy vele, akkor egy-két napig anyagol. De ha mai nap nem fogyasztasz, már az is tökéletes. Mondom, minden étkezés, dohányzás után érdemes öblögetni. Jó, ha betartod, akkor elég hamar meg fog gyógyulni. Jó, körülbelül 2 hét, akkor ha esetleg bedagad, nem mindenkinek dagad be, tehát van, akinek bedagad, van, akinek nem. Ha bedagad, esetleg egy jégkockát rárak, vagy kezelgeted, le fog menni ez a... Igen, mondjuk én ezt sem szeretem annyira, tehát ha kezelgeted, akkor szépen az le fog menni az adag. Jó? Mi van még? Enni óvatosan, nem játszunk vele, nem fogdossuk, nem rázgatjuk, nem tuszkoljuk kifele, nem mutogatjuk. Jó? Ennyi igazából. Szerintem mindent elmondtam. Jó, mondom, hogy mit csinálok. Jó, azt is nem akarom látni. Jó, nézd felfele, vagy csukd be a szemem. ha segítesz, akkor barom gyorsan meg leszünk. Csak 3-an állunk felettel végül is. Na, nyújts ki. Jó, próbáld meg a fejedet úgy tartani, szerintem így jó lesz, hogy tehát ne így nagyon hátra, hogy a nyálad ne folyjon le, mert nagyon kellemetlen. Jó? Már fújkál, nagyon rossz íze van. Rendesen nyújts ki, azaz. Remeg. Én már szeretem. Nem baj, az én kezem is remeg, azzal ne foglalkozunk. Jó? Ez elég hatalmas lesz ide előre, szerintem. Ja, te karikát szeretnél előre, ugye? Csak azért már, hogy mennyire szúrjam előre. Nézd, most bejelöltem. Az jó. Az jó? Szajbagáljam. Nem baj, ne törődj vele, ne törődj vele. De én úgyis majd fontos lapra rajtát. Szép leszel. Jó, nyújts ki. Csinos kislány. Megfogom egy fogóval. Nyújts ki. Úgy. Próbálj meg itt tartani. Csukd be. Nézd a képeket meg. Ennyi, túl vagy annak, hogy Csak elférszültem, mert nagyon-nagyon elő lesz. És nem akarom, hogy itt zavarjon teljesen. Kicsit csaltam. Jó vagy? Ja. Hogy a jája. Meg a könnye. Benne Az sokáta. Jó, kicsit tartsd. Karamell. Hát ez ilyen remegős. Én nem remegtem. Tudod nyújtani.
Hajjá. Jó, nyújts ki nagyra. Na vagy? Nem szépen? Nagyon? Nagyon fájt. Azt mondtam. Kész vagyunk amúgy, csak átekelem a golyót. Áttalálom. Vagy.